Ott van, észrevetted? Észrevetted? Nagyon kis pöttöm, igaz? Nem is látom így kinagyítva, hol van. Ott megy utána. Gyere, mademoiselle Cuki tündér, gyere szépségem. Na mit szólsz, van egy új barátnőd? Ott van, igen, ott van. Ott van bizony. Nagyon kíváncsi rád. De nagyon kis tökmag, kis pöttöm. Hogy nézed, te milyen cuki vagy. Gyere, hoztam neked finom almát, gyere, gyere. Na, megint egy makka, igaz?